Somogyi Tibor táncot tanít, melyben korunkról akar szólni a mozdulatok nyelvén. Amíg elkészül a produkció, a nézők előtt kibomlik a koreográfus életének története, beszél szülőföldjéről, édesanyjáról, a tanításról, külföldi útjairól. A portréfilmben közreműködik a Talentum Kulturális Fórum tánckara és Seres Ildikó. Nagyon fontos, hogy amikor az ember elindít egy testet, akkor tévedésesek 50-60-70 kiló indul el. Na most, ha én azt robbantom, akkor én támadó vagyok, akkor van erő. Ha engedem, az semmi nem. Nincs benne akaratom. Táncot tanít, melyben korunkról akar szólni a mozdulatok nyelvén. Amíg elkészül a produkció, a nézők előtt kibomlik a koreográfus életének története. A Talentum című műsorunkat láthatják. Egy, kettő, három, négy. Én ezt 1952 óta csinálom. Ez nem ilyen volt, azt hiszem, ha összeadnám, akkor minden nap este táncpróba. Azt hiszem szerencsém volt az életben, mert kicsi gyerekeket épp úgy tanítottam, mint akik amatőrök voltak, és nem akartak esetleg táncosokra lenni. Aztán tanítottam olyanokat, amikor az volt a feladatom, hogy táncos neveljek belőle, tehát más hozzáállással emelek. Aztán meg voltak a profik, amikor ma az a feladat, hogy előadásba kell nekik azt kifejezni. Föntlen, fordulok. Egy, háti! Volt, mikor az öregekkel kezdtem, ahol egész más kellett tanítani, és utána be kellett mennem egy olyan órára, ahol kicsik voltak a negyedikesek, de aranycsillagok, és hát ahhoz az emberek vissza kell menni a gyerekhez, mert nem beszélhetnek úgy, mert nem is az a dolgom. Tehát az ember tudott ilyen gyerek lenni, én megmondom neked őszintén, életértelmet adtam, és ezt már minden 69 éves ember kimenem jelenteni. Jó teked meg, jó teked meg. Az az Arnold, jó van? Nyújj meg, nyújj meg! Szépek vagytok, jó van? Az ember rengeteget tanult is a gyerektől. Hát életkedvet, mi nem engedi, nem lehet megöregedni. Hát 14 éves gyerekkel nem lehet megöregedni, sajnos. Mert sokszor jó volna már nyugodtan is élni. De hát érdemes volt, érdemes. Egy, két, háti! Csillagaim, egy kérek tőletek, nagyon fontos, hogy amikor az ember elindít egy testet, akkor tévedésesek 50-60-70 kiló indul el. Na most, ha én azt robbantom, akkor én támadó vagyok, akkor van erő. Ha engedem, az semmi nem. Nincs benne akaratom. Volt egy stúdió, amit én vezettem, akkor én odaállítottam, és sem mindegy, hogy 6 éve itt volt valaki. Gyerekek, stúdiós, egyforma. Adj egy puzit, itt melózni kell.
Én nagyon szeretem őket. Annyira szeretem őket, hogy olyan jogom van kiállni. A másik pedagógus vagyok, kötelességem. Mert a gyerek 5-6 évig ne lébetszeljen el, és értelmetlenül elmegy az életének a legértékesebbik, olyan, amikor az életet föl kell készíteni, és tulajdonképpen minden ember is kimegy az életbe. Tehát egy iszletes felelősség. Dolgunk van a világban. Kettőnknek dolgunk van, az, hogy ő tanulja meg táncolni. Nekem is ez a dolgom, neki is. Ezt kell összehangolni. Én úgy élek velük, hogy én együtt teszek velük az öltözőbe, aztán én nem megyek velük néha még a kocsmába is, megmondom őszintén az öregebbiken, pláne. Az élet úgy hozta a dolgot, hogy én vagyok a főnöke. Dolgunk van, el kell végezni. Hát ilyen egyszerű, én szerintem dolgunk van, el kell végezni, úgyhogy embernek érezze is magát, és én is embernek tudjam magamat érezni. Széket is dobálok, szóval van, mikor muszáj. Széket is dobálok, ő érte. Ő érte. Én ilyenkor nem dolgozom, mikor tanítok, de nem az. Belefáradok, sok elfáradok, de én nem dolgozom. Én élném, ez az jobb, és azt szeretném, hogy a gyerek is ezt tanulná meg, hogy ez akkor is. Szóval ő, amit munkába ő találjon örömet. És aztán azt úgy adja tovább majd a közösségnek is. Szóval ne úgy fakadjon az a dal a szájába, amikor táncol a színpadon, hogy na most akkor ez a dolgom. Nem érjenek odáig, hogy annak a nótának ott meg kell szólalni.